Segíts magadon! Az utcajogász ismeretterjesztő videója a kilakoltatási moratóriumról. Sokszor hallani a médiában a kilakoltatási moratórium kifejezést, amelynek jelentését a legtöbben ismerik is. Ez az az időszak, amikor nem lehet utcára tenni embereket. Legyen szó akár önkormányzattól, akár magánszemélytől bérelt lakásról. De mit is jelent pontosan a fogalom? Kikre vonatkozik és mikor? És mi történik, ha a moratórium lejár? Videónkban ezekre a kérdésekre adunk válaszokat. A kilakoltatási moratórium minden évben november 15-én kezdődik, és április 30-án ér véget. Ez idő alatt a lakók védelme automatikus, nem szükséges kérelmet benyújtaniuk, hogy ne lakoltassák ki őket. Azonban a moratórium csak azokra a bérlőkre vonatkozik, akik hivatalosan lakóingatlanban élnek. Tehát olyan ingatlanban, amely az ingatlan nyilvántartásban lakóházként, lakásként vagy tanyaként van feltüntetve. Sor kerülhet még a lakóingatlan kiürítésére abban az esetben is, ha a lakóknak lehetőségük lenne másik lakásba költözni. Ha a lakás tulajdonosa maga gondoskodik a lakók máshol való elhelyezéséről, vagy ha a lakás tulajdonosának a saját lakhatása is veszélyben forog. A kilakoltatási moratórium nem vonatkozik azon lakókra, akiket korábban rendbírsággal sújtottak, vagy akik önkényes lakásfoglalónak minősülnek. És hogy ki számít önkényes lakásfoglalónak? Az önkényes beköltözés egy szabálysértési fogalom. Ha valaki elfoglal egy üres ingatlant a tulajdonos engedélye nélkül, akkor nevezzük így. Az ilyen lakót a tulajdonos gyorsított eljárásban is kötelezheti a lakás elhagyására. Ez ugyanakkor nem vonatkozik azokra, akik az érvényes bérleti szerződés lejárta után is a lakásban maradnak. Ők nem követnek el szabálysértést. Ők csak jogcím nélküli lakáshasználók. Lényeges az is, hogy az élet a moratórium időszakában sem áll meg egészen. Ilyenkor ugyanis csak a lakás kiürítése tilos, de lehetőség van minden egyéb végrehajtási cselekményre. Fel lehet mondani a bérleti szerződést, el lehet indítani a lakáskiürítési pert, fel lehet hívni a lakót, hogy adja át az ingatlant határidőn belül, el lehet árverezni az ingatlant, illetve el lehet rendelni a végrehajtást a moratóriumon kívüli időszakra. Ha lejár a moratórium, akkor pedig a végrehajtó soron kívül fog intézkedni a lakás kiürítéséről. A törvény azonban nem zárja ki, hogy a lakás tulajdonosa az év bármely szakaszában, akár az utolsó pillanatban is meggondolja magát, és úgy döntsön, hogy mégsem szeretné a bérlőit kilakoltatni. Ezért érdemes törekedni a megegyezésre, és közösen meghatározni egy időpontot, amikor a lakó biztonságosan el tudja hagyni az ingatlant. Bővebb információkért látogass el az utcajogász honlapjára.